Akkor elkezdjük a következő blokkot, gyártsunk üstököst. Mostom. Nagyon rövid leszek, és csak itt üldögélve fogok idézőjelben előadni. A csillagászat nemzetközi éve az most már kezdődő elég szépen beindulni, hogyha figyelitek a hivatalos központi honlapot, na nem a magyar, mert azon sajnos nagyon kevés anyag van kint, akkor elképesztően sok jó honlap, nagyon sok jó kezdeményezés van. Ezeknek az egyikére bukkantam véletlenül az Astronomical Society of the Pacific-nek a IA oldala, amiben sok minden tevékenység mellett a jövő évnek a különféle egymás utáni hónapjait sorra veszik, és egy-egy témát választanak a hónap témájának. Az először a észleléssel kapcsolatos alapokat taglalják, aztán a holdkrátereknek a megfigyelését, de nagyon-nagyon egyszerű dolgokra kell gondolni. Azt mutatják be, hogy például, hogy mitől van az, hogy a teleholdkor alig látunk részleteket a holdon, súroló fénynél pedig nagyon jól láthatóak a kráterek. Hát be kell menni, meg kell nézni, most erre nincs idő, és nem is akarom ezt mutatni, csak itt az oldalt, ezt az egy oldalt próbálom itt nektek megmutogatni. A augusztusi hónap témája például a üstökösök, az üstökös magok. Le lehet tölteni nagyon jó kis videót, amit majd nem sokára megnézünk, egy PDF dokumentumot, és hát még sok minden más egyebeket is. Ugye ennek az a hátránya, angolul van, de szerintem meg kell tanulni angolul, aztán akkor nincs ebben semmi gond. Na most itt az üstökös maggyártásról van egy nagyon jó kis játékos videó, amit már megnézegettünk korábban. Most mindenki dőljön hátra, csináljunk sötétet, vagy akár még sötétebbet, hogyha lehet, hogy hátul azért van még kis szorfény, és nézzük meg ezt a kis anyagot. In our solar system, comets were part of what nature didn't clean up after the solar system was formed from a swirling disk of gas and dust that we call the solar nebula. As this nebula of gas and dust, swirling around the sun, cooled down, it formed small rocks, or planetesimals, which then gathered together to make bigger rocks. These ended up forming the planets and moons. Comets are the leftovers. You can think of them as bits of cookie dough left in the bowl when you're done making cookies. Now, comets have water in them. Water is made from just two elements, hydrogen and oxygen. The gases hydrogen and oxygen, as well as water vapor, were probably all present in the solar nebula. Now, you can't buy interplanetary dust at the store, so we have to use sand or dirt in its place. Sand and dirt have the minerals and the simple compounds that are found in comets, but dirt also contains bacteria and mold, which are not found in comets. These living things have been created over the eons since the Earth was formed. Organic material means anything made up of carbon, hydrogen, nitrogen, and oxygen. Things like sugar, alcohol, and methane are all organic compounds. All living things are also made mostly of these four substances. Scientists have discovered that our Milky Way galaxy actually contains a very simple kind of sugar that probably existed before the planets were formed. So corn syrup, or soda, represents the simple organic compounds that were probably present in the solar nebula, and these helped form life later on. Ammonia, the same compound we use to clean windows, is another organic compound that existed in the solar nebula. The atmospheres of giant planets like Jupiter and Saturn contain large amounts of ammonia. Whew, that is one stinky comet. And last but not least is dry ice, or frozen carbon dioxide. This is the same gas that makes the bubbles in the soda pop.
Most of what the atmosphere of Mars is made up of is carbon dioxide. Now, when a comet is far from the sun, its carbon dioxide is frozen like this into dry ice. So we're going to put this dry ice inside of a couple of plastic bags and crush it. Crush the dry ice so that it'll mix with the water, dirt, and other organic materials. All the ingredients in the original solar nebula were pretty evenly distributed. So, we crush the dry ice so it will mix with the water, dirt, and organic material. All the ingredients in the original solar nebula were pretty evenly mixed. So your comet's ingredients should be well mixed too, with no really big lumps. Woo! Now Marty's stirring this is like the rotation of the solar nebula that mixed the original batch of comets as it whirled through space. Mixing also brings all of the ingredients to the same temperature. Although this room and most of the ingredients we started with are at room temperature, the dry ice is about 79 degrees below 0 Celsius. That's 110 degrees below 0 Fahrenheit. Really, really cold. The dry ice cools all the other ingredients until they're frozen solid. In space, real comets are usually so far away from the sun that they're even colder than this. Now I'm going to hold the bag while Marnie presses this mixture into a ball. All right, let's see. Oh, voila, a comet. Now don't worry if your comet doesn't look round and smooth. Real comets aren't either. Comets orbit the sun and have a variety of different orbital periods, ranging from a few years to a few hundreds of thousands of years. Now if a comet's orbit takes it close to the sun, the sunlight will heat it up, and the surface of the comet begins to change directly from a solid into a gas, forming a long gossamer tail. As it heats up, the ice that's holding it together disappears, and it will shed some of its material, leaving a trail of dust and small rocks in its wake. Na, hát ez szerintem egy nagyon szórakoztató kis anyag volt, abszolút up-to-date. Mint láthattuk, a YouTube-on meg lehet nézni. Felraktam a magam kis csatornájába, ott meg lehet ezeket találni, és még sok más egyéb mást is. Ha valaki a távcsövek világára rákeres, akkor itt rá fog bukkanni a Gyártsunk üstököst című opuszra. Szerintem ez egy nagyon jó példája annak, hogy hogyan lehet szórakoztatóan ismeretterjeszteni. Aki ezt a kis rövid anyagot látta életében egyszer, akkor nem fogja elfelejteni, hogy a néni ott elkezdett klopfolni valamit az asztal alatt. Ugye ez is fontos, hogy titokban történik az egész. De ha megnézzük a videót, amikor felállt, akkor már benne volt az összekrampácsolt üstökös anyag egy szép kis edényben. Tehát csalásnak áldozatai vagyunk. Tehát ezt is észre kell venni. De nagyon komoly tudósok voltak, akik ezt az egész műveletet végigcsinálták. Hihetetlenül hiányzik a magyar hivatásos, illetve hivatalos ismeretterjesztésből ez a fajta játékosság, amit itt láthattunk. Ugye új média van itt a nyakunkon, az internet, és az interneten hordozott különféle rövidebb, hosszabb, szórakoztató tudományos anyagok. Magyar nyelvű teljes hiányát lehet észlelni. Jobban kéne tudni élni ezzel a lehetőséggel, és hát igazából, hogyha úgy gondolják, hogy vannak, akik úgy gondolják, hogy lehetne úgy is ismeretterjeszteni, hogy nem öltönyösen, nyakkendősen, karolt nyelve, pusztán csak felvéve egy előadást, amit akár itt is ugye, megtartunk, vagy ezt
messziről, a távolból nézik a kollégák. Ez egy nagyon szép és nagyon derék dolog, de hát ez végül is azoknak szól, és azoknak jó, akik már meg vannak nyerve. Akik még nincsenek megnyerve, azokat szerintem ilyen akciókkal lehetne bevenni, és a csillagászat aklába beterelni. No, csak ennyi volt az egész. Remélem tetszett, nevettetek. Ennél jobb nincs. Senki nem aludt el. Visszaadom a szót. Lehet, igen. Kérdés. Ezt a magot mondjuk egy 500 wattos fényszóval elérdokjuk. Ezt a magot tudom csinálni. Tehát egy nagy hőforrás. Szabó M. Gyula majd megmondja, hogy... Jobban is tereg. Ha a hajszárítóval, tehát levegővel sugározták volna, akkor nem fejlesztek volna száraz égcsóvát? Biztos. Furcsa, hogy a száraz égnek a pározgása is leáll. Magába ugye látszott, hogy sublimál, de amikor belerakta ebbe a problémát, Nem, valószínűleg nem lett volna látványos. Tehát a vákum hiányzik. ha nekem jóvát kéne ebből növeszteni, és az életem múlna rajta, azt hiszem nagyon megszívnám. Ez a... Úgy érzem, azért jó volt arra külön, hogy a főzés legalább imitálta, mert egy gőzszerű üzével is. Pont az ellenkezője ugyan, de úgy nézett, mint a főzés. De végül hűtsünk, üstököst végül. igen. Hát, örülök, hogy ilyen diszkuszió indult be. Én mondtam Attilának, mikor megnéztük ezt itt a kis szobában, hogy azért nem tetszik a végeredmény, csak hogy fikázzuk, mert nem elég sötét. Tehát ugye egy üstökös maga albedója az olyan 400, mert hogy megvan a rendesen processzálva a naptól, meg már elpárolgott a külsején egy csomó anyag, akkor rárakódik egy kőzet burok, ami ráadásul nagyon finom szemcsés por, tehát az is sötét, minden sötét, és akkor egy ilyen fekete színű ízét kellett. Na mindegy. De akkor meg nem látszik. De akkor nem látom. Jó, de ezt most csinálták. Ez egy friss üstökös. Pár millió évre ez is sötét lett volna. Intakt üstökös mag készül. Most ez olyan, mint egy visznek a poénját magyarázni. Ez vicc volt, megérted? És ami a legfontosabb, szerintem szinte minden tanteremben meg lehet ismételni a dolgot. Gyerges Gyula, itt vagy? Te fogsz ilyet csinálni? Próbáljuk. Bemész a száraz égboltba. És ez a lényeg. Köszönöm szépen, akkor most már tényleg visszaadnám a szót, mert ne csúszunk már ki az időben.